Hello emberek, én Herkules vagyok. Ez itt a Minecraft sorozat lesz. Kecs. Zone. És most megcsináljuk. Nem is volt. Hát én ott nem megyek legfeljér, azt felejtsétek el. Kérlek szépen itt egy állat sincsen. Ez itt így jó is lenne, mindegy, csak innen hagyjuk ki. Nincs ez ki nem, és ez mind azért van, mert új gépet kellett nekem venni. Mert a régi az úgy lett. Menjünk gyorsan feljebb, kiszedni azt a szemet. Szencsi! És ugye most nincs az kinem, semmi, újra. Tim, megvan az első fa. Ezt végre később. Azt hiszem ezt visszaöttetett, mert egy bír a gépem. És hogy ne kérdezzétek máskor, vagy valamikor, Mobizennel videózom. Én nem tudom, hogy senki kérdezte, csak úgy értetek. Meu nem szükletek legalább szükletek. Ilyet szüklet. No. Na, bárány. Jó, jártak. Nincsen mivel megölni. Igen. Én most hol tudjuk. Várj meg! Megdögöl. Mondtam. Jó. Oké, nincsen több. De ezek össze-vissza járkálnak falkában. Bárány falkában. Abba, jó, én igazi magyar vagyok. Hát ez nem az. Egy bárány sincs. Annyira nem mennék el a széntől. Majd visszajövök a bálányokért. Hihi, ez föllegelte a füvet, ahol én élni fogok. Ja nem, szerintem vándorolni fogunk. Lucky copy. Tim. Megjöttem. Szén. Most lekraftolingolunk egy craftingoló table-tot. Lekraftingolunk egy csákánytot. Ez a csákány arra kell, hogy követ szedjünk. És szemet. Tada! Matematika. Szén! El vagyunk kényeztetve. Első szén király vagyok. Szén! Mindjárt egyes szintűek vagyunk. Mira buli. Ez is lekikopni, nem hiszem. Mi volt ez a homok? Én csak ne essen rám. Semmi homok. Na, mindjárt egyes szintűek vagyunk. Ajjam! Csókolom, Mr. King. Bakar. Hát nem éppen jó hely. Akkor szedek itt. Itt senki szedek. Jó, akkor te zavarhatsz. Baka. Yeah.
Ha. Ugye? Vicces. Az, hogy vicces. Ja, hogy vicces. Bakker. Itt átészeljük az estit. Lerakom a craftingoló tabletet. Itt én csinálok. Néhány darab. Jó, elég. Túlélem. Én túlélem. Yeah. Kajú. Sötét van. Nem, hogy ásót alkalmazik? Nem, dehogy. Nekem ez így jó. Egyen lejjebb megyek. Így. Ezeket kiverem. Kiverem. Aztán leszedem. Ezeken megkölt. Akkor nem is ide rakom. Ja. Ezt gyorsan kicserélem. Oké. Ja. Na, ezt egy kicsit ki is cseréltem. Na, most ide spannol. Akkor nem. Oda is egy. Oda is egyet. És oda is egyet. Na, túléljük. Király túléljük vagyok. Király. Mátyás király. Mátyás király. Egy nem elég. És egy fúrnace. Na, el is használtuk. Ami nekünk nagyon kell. Oké, le. Ez is egy falkért. Hogyha köld még kő. 44 föld. Első részben járunk, emberek. Minek nekünk 44 föld? És oda minek egy föld? Nézzük. Fölégetjük a chestet. Nézzétek meg. Égjél, fölmelegít. Ötelen. Kéne kaja. Tudod, ilyen tökéletlen. Mit akartam csinálni? Tárgyakat! Éppen ott van a történelemből, hogy miket csináltak az őszemberek. Meg egy kökar. Éjjel profik vagyunk! Tényleg így világítatok? Ó, de nem ez fegő. Swag, jó. Ennyi pártja elég. Ide, ezt ide. Itt nem kell. Sem kell. Sem kell. Nem kell. És ez sem kell. És a tudtokkal nem lenne jó megfalni. Akkor így. Mennyi van? Most reggel. Ide én hogy fogok kijutni? Jaj, Mariska! Nem föld kell, hagyjad már.
Jöjjön! Mindjárt vége is a videónak. Igen. Profi vagyok. Egy darab tutom. 3 darab már. Még egy kéne. Hát akkor, sziasztok!